Üdvözlök mindenkit, Vermin87 vagyok. A következő build kombináció, amit bemutatnék nektek, az a Shellong Monk. A Shellong Fist Weaponök set bónusza a 2.3-as patchben teljesen megváltoztak. Mostantól az alapján, hogy éppen mennyi spirited van, annyiszor 1,5% sebzés növekedés kapsz a spirit generátor skillekre. A spirit, mikor eléri a maximumot, egy kis buffot kapsz. A kis buff az összes típusú sebzésedet 100%-kal felerősíti, de kikapcsolja a passzív spirit regenerációt, illetve 65 spiritet szívvel másodpercenként egészen addig tart a buff, amíg ki nem fogysz a spiritből. A build elkészítéséhez a Thousand Storm 2-es set bónusza elengedhetetlen, ugyanis a spirit generátor skillek támadási sebességét 25%-kal, illetve sebzését 300%-kal növeli meg. Ebből a cipőt, illetve a válvédőt használom. Nadrágból egy olyat használok, amely a Spirit Generator skillek sebzését növeli meg, jelen esetemben 97%-kal. Övből egy védelmi övet használok, amely a közelharci támadások sebzését csökkenti le 30%-kal. Mellényből egy olyat használok, amely a tűzalapú sebzések sebzését növeli meg. A legendary tulajdonsága jelen buildnél teljesen független. Kesztyűből Mage Fistet használok, ez is tűzalapú skillek sebzését növeli meg, illetve attack speedet ad. Az attack speed és a cooldown reduced nagyon fontos ennél a buildnél, ezért sapkából a Leoric Crow-ot használom, amely, mint tudjuk, a socketben lévő gem tulajdonságát erősíti fel. Százalékban ez 75 és 100% között lehet. Amuletből hosszadalmas farmolás után egy viszonylag jó Hellfire amulettet sikerült kifarmolnom. Ebbe is beletekertem a tűzalapú skillek sebzésének 20% erősebb sebzését. A Hellfire amulettek ugye egy passzív skillt adnak nekünk, majd a passzív skilleknél elmondom, hogy ez amit a Hellfire amulett ad nekem, az milyen. Bracerból egy teljesen szinte átlagos bracert használok, semmi extra tulajdonsága nincs. Beletekertem a tűzalapú sebzések még többet sebezzenek. Gyűrűből a fókusz, illetve restraintot használom. Na most ez azért nagyon fontos, mert a Spirit Generator skillek használatakor, találatakor 50% sebzést kapunk 5 másodpercig. Illetve, ha Spirit költő skillel találunk el ellenfelet, olyankor még 50% sebzést kapunk 5 másodpercig. Gemekből az egyik a Spirit generáló skilleket erősíti fel 54%-kal, illetve a kettes tulajdonság, amelyet 25-ös szint után kapunk meg, a Spirit Generator skillek élettöltést adnak nekünk, az alapján, hogy mennyi a maximum életed, és ennek 2%-át kapod meg ütésenként. A második gem, amit használok, az a Baned of Shepherd, amely plusz sebzést ad azokra az ellenfelekre, akiket leszlóvoltunk, megfagyasztottunk, megijesztettünk, stb. A 25-ös szint után ad egy aurát nekünk, amellyel az ellenfeleket lelassítjuk, ezáltal az elsődleges sebzés növekedési tulajdonságát ki tudjuk folyamatosan használni, anélkül, hogy bármit csinálnánk. A harmadik gem, amit használok, az a Gogok of Fitness, amely 15% attack speedet, illetve 15% cooldown reducedet ad, ha felstackeltük 15-ig. Amint látjátok, cooldown reducedem elég magas, 44,82. A fire damage-em az 79,%.
Az attack speed az plusz 32%. Ez a 3 ez nagyon fontos, ugyanis a Cooldown Reduced azért szükséges nekünk, hogy az Efanit, illetve a Breath of Heaven-t minél többször tudjuk használni. Az Efani azért fontos, mert amikor bekapcsoljuk, akkor kapunk másodperc alapú spirit regenerációt. Na, már most a buff ugye elvileg kikapcsolja a passzív spirit regenerációt, ez nem passzív, hanem aktív, mert skillt nyomunk el, ezt megkapjuk. Illetve ilyenkor, mikor ezt aktiváljuk, teleportálunk az ellenfelekhez bizonyos távolságon belül, ütés közben. Illetve rúnából azt a rúnát használom, hogy 50%-kal kevesebb sebzést kapok be. Spirit Generator skillből a Crippling Wave-et használom, azért ezt, mert ez viszonylag olyan alap ütés, amely területben üt. Ebből a Mangle nevű rúnát kell használnom, mert ez a tűz alapú sebzés. Mantrából a Mantra of Salvation-t használom, amely órezisztanciát ad, aktívba és passzívba is, illetve rúnából a Dodge Change-t használom, amely 35%-ot ad. A Dodge Change arra jó, hogy az ellenfelek ne tudjanak eltalálni, tehát kitérje az ütésük elől. Spirit költő skillre a Cyclone Strike-ot használom, amely 24 yardon belül 16 ellenfelet odahúz hozzám, közvetlen közelembe. Ebből a Wall of Wind nevű rúnát használom, amely 1,5 másodpercre meg is fagyassza az ellenfeleket a húzás után. A Breath of Heaven, amit ugyanúgy sokszor kell majd nyomkodnunk, ez élettöltést ad, illetve van egy olyan rúnája, amely a következő támadások, spirit generáló támadásokkor 14 további spiritet adnak ütésenként. Ezáltal a spiritet nagyon jól fent lehet tartani, és meg tudjuk tartani a buffot, amivel többet tudunk sebezni. Az Alacrity szintén a Spirit Generator skillek támadási sebességét növeli meg. Az Exalted Soul kapunk plusz 50 maximum spiritet, plusz spirit regenerációt másodpercenként 4-et. A buff ideje alatt ez a spirit regeneráció ez deaktiválódik, de ha éppen nincs ellenfél és elfogyunk a spiritből és nincs a buff, ez nagyon jó, hogy hamar el tudjuk érni a maximum spiritet. A Beacon of Yatir, amely a Cooldown Reducedünket csökkenti le 20%-kal. A Harmony, na már most ez egy olyan passzív skill, amely 40%-ot az egyes elementális rezisztanciákból, amely az itemekben van, azokból azoknak a 40%-át kapod meg órezisztanciába. Tehát például itt másodlagos tulajdonságként szerepel, hogy 147 árkén rezisztancia. Na már most ennek a 40%-át mi megkapjuk órezisztanciába. Ha még van ilyen itemünk, például a sisakban van 156 poison rezisztancia, akkor annak is a 40%-át megkapjuk órezisztanciába. Ezáltal elég magas órezisztanciát el lehet érni, és így nem kapunk be akkora sebzéseket a elitektől, illetve a Riftguardoktól. Na már most a Hellfire amulettem ugye ad egy passzív skillt, a 60 Sin, amely arra jó, hogy leredukálja az összes nem fizikális sebzést, amit bekapunk 25%-kal. Ami még fontos, ha valakinek nincsen Hellfire amuletje, nem kell megijedni, nincs túl sok ideje farmolni,
Hellfire amulettet, mert tényleg sokáig kell, meg elég sokat. Eye of Atlik is megteszi. Ugyanis ez a távolsági támadásoknak a sebzését redukálja le. Amíg nem volt Hellfire amulettem, én ezt használtam, ez is tökéletesen jó volt. A Kanai Cube-ba pedig a támadó eszközöm az egy Flying Dragon, amely támadáskor dupla támadási sebességet ad. Védelmi eszközökből a Spirit Guard, amely a Spirit Generator skillek használata közben a bekapott sebzés kevesebb lesz, 40%-kal 3 másodpercig. Illetve Unity-t használok, amely annyit tesz, hogy a hordozók között megoszlik a sebzés. Szólóban a Templáromnak is felraktam egy Unity-t, így ezáltal kettőnk között oszlik meg a bekapott sebzést. Tehát ha én kapok egy sebzést, X számút, annak a felét én kapom, a másik felét a Templár kapja. A Templáromnak egy olyan relikviája van, amelytől ő nem képes meghalni. Tehát nem sebződik. Tehát, ha engem megütnek, én kapok 50% sebzést, őnála nem történik semmi. Ha őt ütik meg, akkor sem történik semmi, mert őt nem lehet sebezni. Ezáltal elértünk még plusz 50% sebzés redukedet. Aztán mindent elmondtam. Nézzük is meg akkor ezt egy Greater Rift level 50-en. Azért level 50-en, mert level 50 fölött a 2.3-as patch óta extra drop rate van. Tehát ha szeretnél jobbnál jobb itemeket kapni, el kell érned a Greater Rift 50 fölötti szintet. Na lássuk akkor ez hogyan működik játék közben. Azt elfelejtettem mondani, de a Dashing Strike-ból is olyat használok, amely Dashing Strike után 40%, ha jól emlékszem, 40%, igen, 40% dodge change-t ad. Tehát a mantrával, illetve a Dashing Strike-kal együtt akkora dodge change-t el lehet érni, hogy szinte az ellenfelek alig bírnak megsebezni. Nem kell megijedni a riftnek az elején, mert az a igazság, hogy ezek a kis életű ellenfelek, ezeknek a leütése viszonylag sokáig tart ahhoz képest, hogy mennyi időt ad rájuk. Igazából ennél a buildnél az számít, hogy sok élete legyen az ellenfélnek, mert mire mi felstackeljük, amit fel kell stackelni, illetve elérjük a buffot, a Shellong buffot, ez sajnos időbe telik nekünk, és ez csak akkor kedvezményez, hogyha az ellenfeleknek sok életük van. Illetve ugye várnunk kell azt is, hogy a Flying Dragon bekapcsolja a dupla támadási sebességet. Remélem látjátok a feliratot, hogy dodge, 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 tehát az mind azt jelenti, hogy amit lett volna ütésük az ellenfeleknek, az elől én kitértem. Tehát a játékban nem az a legfontosabb, hogy minél kevesebb sebzést kapjak be, hanem abszolút ne is kapjak be. Az a legjobb.
Ezt a buildet non-szezonba ki tudjátok építeni, nem kell hozzá semmilyen szezonos tárgy. Aki esetleg nem szereti a szezont, és szereti a monkokat, javaslom ezt a buildet. Sajnos sokáig tart kiépíteni, ugyanis egy jó shellon kesztyüket, párt elég nehéz összefarmolni, nagyon sok időbe telik. De nem kell megijedni, aktívan játszani, farmolni. Sajnos aztán vannak olyan dolgok, amiket ugye mindenképp el kell kerülni, ahogy előbb is láthattátok, próbáltam menekülni a árkén turetek elől. Sajnos elég veszélyesek ezek a szinteken már. Ha éppen az elit az árkén tureteket úgy rakta le, hogy nem tudjuk ütni, akkor haladjunk tovább, majd úgyis fog jönni utánunk, nem bírja ki. És ha lehetőségünkben áll ütni őket, akkor ütjük őket, majd begyűjtjük érte a kis fejecskéket, amely plusz időket adnak. Hát jól látjátok, a tömeget is azért egész jó lehet ezzel a builddel írtani. Lehet, hogy egy kicsit egyhangú ez a build, de őszinte leszek, én nagyon élvezem, mikor megkapom a dupla attack speedet, és alig lehet látni, hogy a karakter hogyan üt, mert annyira gyors. Esetleg, ha valaki elég ügyes, illetve olyan tárgyai vannak, amikkel ő úgy gondolja, hogy a Unity-re nincsen szüksége a build elkészítéséhez, annak javaslom a Convocation elementet, és amikor a tűzre rólol, elég szép nagy sebzéseket lehet elérni vele, illetve multiplayerben is nagyon hasznos, ha van egy supportotok. Mint látjátok, a 15 perc szinte még sehol se jár, mi meg már lassan végzünk a rifttel. Tehát ez a Greater level 50 fölötti részhez egész jó kis build kombináció. És akkor lássuk a Riftguardot. Mint látjátok, a 126 milliárd életét szinte pillanatok alatt lesebzem, úgyhogy ő szinte semmit nem csinált. Begyűjtsük, amiket kaptunk, majd egy kis gem upgrade.
Hát akkor ez volt a Shenlong Monk. Köszönöm a figyelmeteket. A továbbiakban is várjátok a build kombinációs videókat, kérlek iratkozzatok fel csatornámra, illetve a Twitch révén is tudjátok követni játékomat. Köszönöm szépen, további szép napot!